Gondolnunk szeptember 11-e sokkoló hatására ettől kezdve Amerika megmenekült egy újabb feltételezett merénylőtől. Gondolnók. De mások mást gondoltak. Nosza, használjuk ki a váratlanul fölbukkanó lehetőséget, éljünk az alkalommal. Jement el kell foglalni, mert az Al-Qaida megvetette ott a lábát. Mert a Vörös-tenger kijáratát, így a Szuezi csatorna, Egyiptom, Szudán és Izrael hajóforgalmát, no és a kínai olajszállító hajókat innen lehet ellenőrizni. Mert a lojális szövetséges Szaúd-Arábia tart a jemeni felkelőktől. Mert Jemenben óriási kőolajkészletekre bukkantak. Jemenbe be kell ezért menni. A terrorista kitűnő ürügy. Az történt, mint Patrick Kennedy elmondta, hogy a külügyminisztérium november 20-ai tájékoztatása nyomán az ügyben eljáró titkosszolgálati ügynök kérte a State Department illetékeseit, ne vonják vissza a nigériai ifjú vízumát. Mégpedig azért ne, hogy szemmel tartsák és rajta keresztül fölgöngyölítsék az egész hálózatot. Ha létezik persze hálózat. Végül is hihető, logikus okfejtés. Így a külügyminisztérium meghagyta az akkor már valóban jemeni kiképzőtáborban készülő amerikai ösztöndíjas vízumát. A titkos szolgálatok emberei pedig olyan jól rajta tartották a szemüket, hogy bombával a ruhája alatt fölszállhatott a karácsonyi gépre. Sem a biztonsági berendezések nem jeleztek, pedig ma már az angol királynőt is pucéran láthatják a képernyőt figyelő biztonságiak. Sem a motozásnál nem került elő a bomba, noha elvben szigorúan átvizsgálnak mindenkit. Az amerikai titkosszolgálatok megfigyeltek, nyomon követtek, és a gépre engedték szállni a merénylőt és terhét. A bizottsági ülésen illetékesek úgy érveltek, a nigériait Detroit repülőterén várták, hogy ott elfogják, kihallgassák. De miért kellett addig várni? Elvégre felszálláskor is nyugodtan őrizetbe vehették volna, kíséretet adhattak volna mellé. Aki a gépen mellette ülve megakadályozhatta volna a merényletet, hogy ne az utasok tegyék ezt, egészen véletlenül, karácsonyi isteni sugallatra. De nem, Abdel Mutallabot a titkosszolgálat emberei Amerikában várták volna. Ha igaz, mert aki nem hiszi, járjon utána, ha mer. Itt tart az ügy vizsgálata. Meg akarták akadályozni, csak elbaltázták, avagy megpróbálták a maguk javára kihasználni a merényletet. Netán ők, a titkos ügynökök szervezték? Ez a kérdés már szeptember 11-e óta foglalkoztatja a gondolkodókat. Szeptember 11-e után a közvélemény fölháborodása elfeledtette az érlelődő és később bekövetkező pénzügyi, gazdasági válságot. Felhatalmazta a Fehérházat, hogy Afganisztánt és Irakot bombázza, megszállja, és a háborúkat a világ javarésze is támogatta, vagy tudomásul vette. Noha utóbb kiderült, az afganisztáni tálibok például sikeresen visszaszorították a kábítószer alapanyag termelést Afganisztánban, amely most viszont a mi segédletünkkel virul ismét, és a világ legnagyobb illegális exportőre a felszabadított, demokratizált, liberalizált Afganisztán. És a tálibokkal tárgyalni kényszerülünk, fizetjük a törzsi vezetőket cserébe a békéért, holott háború nélkül is fizethetnénk nekik. Irakról pedig nemrég Tony Blair volt brit kormányfő is bevallotta. Hazugságnak bizonyult a két ok a háborúhoz: Saddam tömegpusztító fegyverzete és Al-Qaida kapcsolata. A karácsonyi detroiti merénylet, ha bekövetkezik, a most érlelődő újabb, a korábbinál súlyosabb pénzügyi, gazdasági válságról vonta volna el a figyelmet, és lehetővé teszi Jemen és Irán megszállását. Iráné pedig ugyebár a világ második legnagyobb földgáz tartaléka. Sőt, Nigéria, a merénylő szülőhazája sem mellékes. Afrika kőolajkitermelő óriása ez az ország. Tony Blair-t említettem. Az illetékes szeptember 11-ét vizsgáló bizottság ülésén a volt brit miniszterelnök a titkosszolgálatokat hibáztatta, hogy félretájékoztatták. Igen, de néha a titkosszolgálatok bizony úgy dolgoznak, ahogy a kedves vevő parancsolja. Saddam tömegpusztító fegyvere? Nosza, szedjünk elő holmi fiolákat, mutassuk be az ENSZ biztonsági tanácsában, rémisszük el vele a jól táplált, kényelmes ülésekhez szokott diplomatákat, és már is megvan a felhatalmazás a támadásra. Éppen ezt tette az amerikai külügyminiszter az iraki invázió előtt, ha még emlékeznek. És érdekel ez ma már valakit?
Hogy hányan pusztulnak bele a mai napig a hazugságokba? Felelt ezért bárki is? Még a nemzetközi hadijogról szóló évszázados konvenciók is előírják, a megszálló kötelessége, hogy a rendet, a közbiztonságot föntartsa az általa meghódított országban. Nem csak a terroristák, a felkelők, a partizánok, a gerillák, az ellenállók, a vétkesek. Nem az övék csak a felelősség, hanem a megszálló haderőjé is. Márpedig sem Irakban, sem Afganisztánban nem képes rendet, közbiztonságot fenntartani a nemzetközi haderő. És a frontok egyre tágulnak. Közeleg a háború Iránnal, amely egymagában nagyobb akadály, mint Irak és Afganisztán együttvéve. Aztán meg Pakisztán, amely viszont fölér Iránnal, Irakkal és Afganisztánnal. Plusz Pakisztánnak még atomfegyverei is vannak. Kérdés, kinek a kezében lesznek, amikor majd fölszabadítjuk.